Mozgalmas évelé néz a programok tekintetében a Móricz Zsigmond Városi Könyvtár. A könyvtár munkatársai idén és minden korosztály számára izgalmas eseményekkel készülnek, így például a gyermekrészlegre érkező kicsik is felejthetetlen élménnyel gazdagodhatnak már január első hetétől. Hagyományosan a téli időszak programja a gyermekkönyvtárunkban a diavetítés. Decemberben már tartottunk egy alkalommal, akkor az ünnepkörhöz kapcsolódóan hallgathattak meg meséket a kicsik Petrozsényi Eszter színművész tolmácsolásában. Most januárban pedig a klasszikusokat vesszük elő, Frak, Vizipók, Csodapók például, illetve hogy mennyire várjuk már a jó idő közelettét. Így levetítettünk egy igazi tavaszias mesét, a Biciklitúra a Pipitér-szigetre címűt. Aztán a folytatásban lesz egy új programsorozatunk. Dr. Simon kutya terápiás foglalkozás keretében ismerkedhetnek meg a gyermekek a kutyatartás lényegével, illetve a négylábú kedvenceinket is közelebbről megismerhetik. Az első foglalkozás Leszi Hazatér című könyvhez kapcsolódik, majd január 18-án 14 órai kezdettel. Azon osztály jelentkezését várjuk, amelynek tagjai már ismerik ezt a történetet, és ebben a játékos foglalkozás keretében segítségünkre lesz Simon és az ő gazdája. Idén az ifjúsági könyvklub is várja az olvasni, illetve beszélgetni vágyó kamaszokat a tematikus eseményeken. A fiatalok legközelebb a Harry Potter délutánon vehetnek részt, amely program már az idősebb generáció érdeklődését is felkeltette. Ezt az ifjúsági könyvklubot ezt azért találtuk ki, hogy legyen egy alternatívája a diákoknak, hogy ugye ne csak azt a részét kapják ők az olvasásból, amikor egy kötelező olvasmányt kell elolvasni és feldolgozni, hanem legyen lehetőségük arra, hogy a kedvenc könyveikkel foglalkozhassanak, erről beszélgethessenek velünk, és ezt azért, hát ezért kezdtük el tulajdonképpen. A következő alkalom az január 23-án lesz, 17 órakor a Relax teremben, és a Harry Potterről lesz szó, mint nagy kedvencről, amire érdekes módon nem csak diákok jelentkeztek, hanem az idősebb korosztály is, úgyhogy még fenntartjuk azt a lehetőséget is, hogyha úgy adódna, hogy idősebb korosztály is érdeklődik a könyvklub iránt, akkor nekik is csinálunk. A sokak által kedvelt könyve szerda programsorozata 2019-es évben is folytatódik, a megszokott, izgalmas előadókkal és témákkal. A könyves szerda ebben az évben Gerendás Péterrel kezdődik, aki verses zenés előadást hozzá nekünk. Egy szár gitárral fog magyar költők verseit előadni. A következőkben pedig, a következő vendégünk Rigó József helyi költő lesz. Az új 2018-ban megjelent kötetét, az Átváltót mutatjuk be. És még egy biztos vendégünk van, egy biztos program, Grecsó Krisztián február közepén jön hozzánk. A Móricz Zsigmond Városi Könyvtár tehát idén is minden korosztályt vár a színvonalas és változatos programokra.